a szokásos dobhártya szaggató hanegerő. Köszönjük szépen. Hát nem tudom, én sose szeretem, hogyha nagyon lent van a brightness, mert ha nem látok semmit a sötétben, az rohadt idegesítő. Ó, hát a trailer. Hát igen, ennyi a választási lehetőség, úgyhogy azt hiszem maradunk az angolnál. Nagyon jó. Egyébként szia Jesus, köszönöm szépen Vektor a cheert és a kedves szavakat. How can something as beautiful as this be dying? A plague is ruining the land, but the tree of life still stands. Question is, for how long? End is coming to the new world. The tribes stand divided, in need of someone strong enough to unite them, or bring them all down. This is a story with an unusual beginning. So, let's expect an unusual end. Welcome to Biomutant. Nem tudom a hangerő, majd játék közben mondjátok, hogy milyen a hangerő, meg stb. Hogy fut. Most úgyse fogom tudni belülni a dolgokat. Majd szóltok, hogyha van valami gond, szerintem médium jó lesz. A nehéz, remélem át lehet állítani. Most fura a grafika. Encode your DNA. Mondhatni szar. Nem? Várjátok. Nekem nagyon szarnak tűnt a grafika. Vagy... Hát nem tudom. De hogy így... Ennyi? Világos? Azért szar? És azt már nem tudom vissza, de biztos vissza lehet. Talán ezt egy kicsit lejjebb veszem majd. Itt a brightness. Igen, igen.
Geri. De aranyos vagy velünk, köszönöm, hogy kivártad. Na mindegy. Hát akkor nézzük. Hát így valóban jobban néz ki. De még mindig fura, nem? Mondjuk így sok? Encode your DNA. Fura. Hogy néznek ki? Kondi, úristen, milyen hosszú szöveg. Köszönöm, hogy a streamet fénye beragyogja nap mint nap a Twitch-et és a napomat. Ennyi? Komolyan? Ennyit olvasod fel? Hát én beszarok. Nem tudom, mi van srácok a felolvasással, na mindegy. Szia Nyesti, sziasztok, boldog a kis bálnizsán szívem, hogy veletek ünnepelhetem a 4. hónapomat. Köszönöm, hogy a streamet fénye beragyogja nap mint nap a Twitch-et és a napomat. Jó játékot. Nem értem, mi van a felolvasással. Nem állítottam rajta semmit. De nagyon szépen köszönöm, Kondi, a Tier 2-es 40. hónapodat. Ez egy nagyon szép szám. Jár neked a kis palántázást, nagyon szépen köszönöm. Elég vége hol maradt? Nem tudom, mi van a felolvasással. Egy hülye. Meghűlt. Elcsalja. Szia, Geri. Papi, hogyha nem köszöntem volna, ha köszöntem, akkor nem emlékszem. Alakul most már jobb, hát érdekes. Igen. Igen, jó. Nekem az intellekt kéne, hogy jó legyen. Én szerintem inkább olyanra megyek rá. Nagyon furán váltogat itt a karakterek között is. Define your genetic structure. És úgy változik, azt a... Kajak az intellektes ilyen ocsmá, de mi? Hogy néz ki? Én nem így akartam customizálni. Én nem így akartam customizálni, hogy most akkor úgy, tehát hogy így ettől függ, hát nem már. Alapból nagyon kis fogyatékosnak néz ki. Choose a genetic resilience. Na hát persze, itt meg nem változik a kinézete. Hát honnan? Most nem tudom, hogy ez most... Fogalmam sincs, hogy itt most mit kéne. Heat, biohazard, cold, radioactivity. Hát honnan tudjam? Choose your first style. De hát nem már, én nem akarok így kinézni, hogy néz ki. Hogy néz ki? Kis fogyi. Kis foggyanat. Hagyjál már, mutu, hallod? Hagyjál! Köszönöm, Ivó. Hát ez nem lesz cuki, hát ez hogy? Hogy kilóg a foga is? Hogy néz ki oldalról? Pick your main color. Ez igen. Ez igen. Hát pink lesz. Jó, hogy pink, vagy nem?
Choose your detail color. Igen, van nagyon elborult színünk. Nagyon csúnyák vagyunk, nagyon csúnyák. Pick your main color. Várjatok. Choose your first style. Pick your main color. Choose your first style. Jaj! Pick your main. Choose your first style. Hogy néztem ki? Pick your main color. Na, mindegy, amúgy jó lesz az pinken. Csak alig látszik. Nem tűnt. Choose your detail color. Fúria. A graf. Szia, Bolfúd. Tökre aranyos srác. Pick a class. Deadeye chosen. Oh. Pick a class. Commando. Psyfreak. Jaj, de mi? Saboteur. Sentinel. Hogy néz ki? Mi ez? Úristen. Saboteur. Psyfreak. Jézusom. De ez kell nekem. De hát ez nagyon gagyi. Commando. Deadeye. Command. Psyfreak. Psyfreak chosen. De mi ez a ruha? Good choice. Good choice. Azt. Here's somebody with a troubled past, drawn into the spotlight of a story that's already begun. Itt vagyunk. Az intelligenciája szerintem egyenlő a kinézetével, jaj. We're already at a crossroads. Choosing a path in life is that fork in the road where you make a choice or simply stop living. Átütap meg azt a... Mi? But for you, it's not only a crossroad, but a choice. A reflection of your key, the primal energy that flows through everything. Let me introduce myself. I'm the light and bright side of you, or your inner voice to be precise, an echo of balance and consequence of your actions as you move forward. Seems more like you're being light-headed if you ask me, but you'll come around, eventually. But what comes around goes all the way back around. So, it's better to stick to your instincts. You can't fight what's in your nature. In your nature? And here I was hoping we'd be all about natural selection, survival of the strongest and so forth. If that's not instinct, then I don't know what is. Natural selection is all about evolution and progress. And as soon as there's enough light, darkness will disappear. Azt elütötte.
Right is always right. Oh. Ott tényleg átmegy a ruhán a cucc. Mi a szar ez? Stories of death and the bodies left behind. A reminder that we're at the mercy of nature and the one that preys on others. A grafika nekem nagyon... Nem tudom, fura. Pixeles, meg minden. Do you remember the beast that shattered your family? Or did you choose to forget? You turned your back on our world and got lost in your own. Meanwhile, the predator only grew stronger. Hülye vagy? Klik, klik, klik! Nagyon fura! Az igen. Mik ezek a kombók? Better make a run for it. This is not the time nor place to end this story. Oké. Mindjárt menekülök. Hagyj! Hagyj! Beszippantotta. A falrés beszippantotta a testemet. Kijátszottam. Játszossuk a játékos. This time it was best to run and live to fight another day. Let us hope you're ready for it when it comes. Jaj. Sorry. Világít a tücsök a vállunkon, de cuki. The predator isn't the only threat. The wildlife started to mutate when the end of days began, and the tree of life started to die. Mik ezek a lassítások? Jaj. Csapra! Pustulj! Megpusztul. Az nincs.
akkor még csak egy spellem van. Egy képességem. Pikachu pisztolya az. Electric modul, azt a rohadt. Hát jó, ezek felpakoltam. De nézzétek, hogy világít. Hát így most nem látszik. De a seggével világít, vagy hogy? Nem látom. Fejével? A HP? Bandázs. Oké. Quick select. Na, és akkor így. A bandázs. Clamber right up. Tücsi! Elhagy a tücsi. The oil sludges everywhere. To most, it only means death. But some have adapted to the new environment and changed with it. Evolution has its ways. Nem tudom, hogy volt a képességes támadás, elfelejtettem. Az igen. Dead already. A sokkal cukiban nézett ki! Ezt is... Mi ez? Oké. Szia, Moxu! Multifunkciós kis tücsökő. Oh-oh! Hoppá! Jaj! Jaj! El akartam találni a kezében, de nem jött össze. Nem. Lehet. Az igen. Most próbálok kombózni, de már nem tudom, hogy voltak. De mindenhol talál ilyen hordókat, értitek? Jó. Az igen. Na, fúj! Refreshing. Nincs is effekte, hogy így eltolja.
egyszerű egyébként a harc. És ez még csak az eleje. Shielder. Some enemies carry a large shield. You need to break the shield with melee attack before you can deal damage to the enemy. Hoppá. De hogy? Shieldet üssed? Persze, még jönnek a kis fikák is. Kölcsöd már úgy. Már meg is felmesült a shield. Elrugott volna, mekkora bunkó. Hoppácska. Én nem pont honnan ilyen pisztolynak akartam. Már az alkarom kezd begörteni. Nekem lesznek bajaim ezzel a játékkal, úgy érzem. Iron Wall. Csodálatos. Adja a flash istedet. Pirulák. Nagyon jó. Candy. Dandy Candy. Hogy nézünk ki? De nem ezt akartam. Hello. Sharpening of the mind. Remek. És fogalmam sincs, mi csináltam. Persze majd én, hogy megtanulom ezeket a kombókat, ez sose volt az erősségem. Ki akarok lépni amúgy ebből a játék? Kedves, édes, drága játék. Persze, vegyük meg. Kiléphetek már? Látok. Aura. Nagyon cuki ez a kis mutyi. Na jó. Ezzel se lettem okosabb. Szia, boci! Look, an emergency box from the once was. A rare sight. Nice. Feszítővas. Köszönöm. És akkor fel tudom feszíteni az ajtót? Jó, hogy ezzel volt. Aha. Oh. Lehet ilyen kis szike, és lehet hatalmas bogyót. Nem is erre. That pipe looks weak. The claw bar should come in handy. Aha. Beakasztottam. Húztam egyet rajta, szétszedtem. Whoa. Porrázúztam azt a csövet, a vas csövet. It's time to find a way out of this place. No, really, I mean it. Okay.
Jaj. Egyébként nyomtam az ugrást. Itt fogok megdögleni. Ott elsüllyedtem a pudvában. Már kétszer meghaltam kb. 10 percen belül. Pudva, mindenhol pudva van. Nagyon lassan tölt ahhoz képest, hogy teljes öt. The morks produce biomatter in their multi-organ that they shed under distress, blobs that affect the cellular coding strands of any living being when absorbed, including you. You don't have the key energy. Puty. Wow, túl sok információt írt ki, és nincs kedvem elolvasni. És nincs rúgt egyébként, hogyha itt tök jól körülnézel. Toxanol built vessels called arks to save themselves from the impending doom. But was it too late? It is only from the flight logs of the single ark they left behind that we know other arks traveled through the sky and beyond. It seems those that came before us never lost hope in finding a new home for their kind. Addig örüljön, nem jön fel egy-két bug. Ó, jaj. Elszédültél az irányítás miatt? Én még nem. Definitely not open. Lehet, hogy csak azért, mert én irányítom. You found the puzzle! These are Scotland. Nagyon jó. Just a few moves left. Make them count. Te szemétláda! There are few records of the chain of events that led to the big apocalypse eons ago, but it's clear the world wasn't prepared for how recklessly the Toxanol Corporation would make its mark on the world. Their rare earth mining and nuclear industries generated tons of waste, and, without consideration for the future, they dumped it all in landfills until they ran out of space. That's when they made the big mistake. They began dumping the toxic waste in the surf just off the coast instead, assuming that it would sink and decay with time. And they were right, but no one was prepared for what was about to unfold. Once in the surf, the radiation interfered with the genetics of the wildlife and created bizarre mutations in their offspring.
It had an inconceivable impact on biodiversity and the entire ecosystem. The world as they knew it crumbled as nature retaliated. It would never be the same again, and what remained of it became ours. De nézzétek, milyen kis cukitak pancsaim vannak, amikor fut. The sound of spark metal going pew pew is never a good thing. It's coming from behind that door. A warning label. The box looks like a potential brain melt. It's going to take a bit of puzzling to short-circuit the door. Just a few moves left. Make them count. There you go. Puzzle lesznek. The wheeled one is outnumbered. You'd better help him out. Ez most kajak egy tolószékes, nem tudom micsoda. Mi a... Mi a szar? Az igen. Hát ezt hova dobtam? Hoppá. Én magam se tudom. You don't have it in you right now. Az igen, a sajátjait. Ja, de az velünk van. That's the last of them. Let's talk to the wheeled one before backup arrives. Ja, jó. Hát nem úgy tűnt az elején, mint hogyha velünk lenne. Just what you were looking for. Nagyon szépen köszönöm a 45. hónapos kötvénytagságodat, Atyagatya, nagyon szépen köszönöm a sok-sok hónapos támogatásodat. Ennek a kis palántát és a használni sikerezményeket továbbra is, nagyon szépen köszönöm. Mi a helyzet? Szia, Kempa! Remélem minden lootot felszedtem, basszus, nem néztem jól körül. A new friend! Na. Ez egy vakond? Várjátok, ami ott átlóg, az a szőrös. Az a farka? Vagy az mi? Mi vagy te? He wants to thank you for taking his side against the scavengers. He sounds familiar. You just can't figure out why. He presents himself as out of date. He knows he's way overdue, but he hasn't given hallottam, up. hogy az NPC-k ilyen halandzsázósak, és akkor ilyen fordításban megy a... He doesn't seem surprised that you don't recognize him. You were just a child back then. Oh. The night everything changed. Oh. There have been rumors of a one-eyed Ronin seen outside the Great Wall, and he's happy to see it's true. The legend of the one-eyed child that grew up as an outcast is old and sad. The child could have been anyone, but the evil it had fled had left a mark, a facial scar to remember the past.
It's a scar you're covering under that eye patch, isn't it? But he would have recognized you anyways. You look exactly like your Muma. Muma. There's no doubt you're the child, and that what Looper Lupin did to your village, your Muma and Popsy, was the beginning of the end. Muma and Popsy. He says it has taken you a long time to bring the past back up to the present, to find your way back, but he's grateful you have. It was after the attack that the unity fell apart. Your Muma's disciples divided and formed tribes as a reaction to the blight that had fallen upon the land. After the old village was destroyed and you disappeared, a struggle between the families erupted, and over time, the disciples turned against each other. Had it not been for the Tree of Life, no one would have survived. He hopes you at least remember the tree. A new friend. Nézek ki. Hát ez a ruha sokkal jobb, nagyon vicces. Szia, Balihún. Még gyermek vagyok? Vagy mi ez? Vagy csak tanont? Hogy néz ki? Mi ez? Mi a szar ez? Asks if you were tired, as it's a bit of a hike here from the village. He wonders if your Muma knows you are here. Kempa, nagyon szépen köszönöm neked is a 45. hónapodat, nem tudom mi van, srácok, most az ilyen veteránok riszabolnak, hogy 40 hónap, 45, atyavilág. Nagyon szépen köszönöm, Kempa, neked is a kitartó támogatást is, hogy itt vagy még mindig, nagyon szépen köszönöm. Köszönöm szépen, srácok. Amúgy igen. Na nézzük, mit mondjunk. Na jó, mi ez? So you probably did. Even the young forget. Úristen. He understands why you came all the way out here, to see them, the potato people. Potato people. Na jó, takarod, mi ez a kommunikáció? Or Nono, are a wonder, somehow interlinked with this little tree here, fueling its source of life. I don't believe in magic, no. Potato people is better. Hát most... milyen válaszok ezek? Mi az, hogy nem hiszek a... Dehogy nem hiszek. Most azt sem tudom. You might be right. Like potatoes, they're packed with energy, an excellent source of ki. The Nono prefer to hide in glitter grass. He says you should get over there and ruffle it. See if you can make one come out of hiding. A fene. Nem tudok amúgy gyorsabban futni. Hát az nem hiszem amúgy, hogy gyorsabban. Vagy nem tudom.
You've found one. You should be proud. They don't come out for everyone. The nono's key energy is just what the pensai needs to complete its cycle and grow into a tree of life. Only time will tell. At least his intention is to dedicate his life to it. He has the feeling the fate of the world depends on it. You'll need to support the tree for a long time to come. The only way it'll grow tall is with the burst of ki released from the nono as they become one with the tree. You'll need a net to catch the nono, and he wants you to use his, but asks you to be gentle. The nono are sensitive beings, an embodiment of ki, the primal energy. El se bírom, hát mi ez? Hát hogy nézek ki? Hoppá. Na jó, gyere ide! Gyere ide! You handle that net like you've never done anything else. He's impressed. He's grateful for all the help he can get. There's lots of nono out there that need to be guided to the roots of the pensai tree. They're hiding in the glitter grass that mostly grows deep inside damp caves, where they draw mineral from the natural rock. One day... Jaj, ne, nem akartam elnyomni. But today, your focus is getting this one to become one with the tree. Ki az a barlangos helyecske? Édes jó Istenem! Hát, hogy őszinte legyek, eddig nem ilyen játékra számítottam. Nagyon érdekes. Pensai. Na, ne! Csak téged, ne! Now that you've seen the nono's connection with the tree with your own eyes, you have no reason to doubt. From this day on, he'll make nurturing the pensai into a tree of life, a life goal, not only for our village's sake, but for all of us, everyone. Senki se erre számított. Hatalmas pofára esés. Zendülés kategória De mi ez? Amúgy? The land won't be as peaceful. Not even your Muma will be able to protect us. Ez nagyon furcsa. You can already see the effects from how reckless those before us acted, and unless something changes, we're doomed. The land won't survive the side effects of the old world's industrial advances. He says you'd better hurry back to the village before your Muma comes looking for you. You did good here today.
No, she's got lots on her mind and needs rest after the raid last night on the Lupin camp with her disciples. Wonders if they let the Predator family live or not. Sziasztok, Rúa. Hát nagyon durika. He lost you there for a while, but no memory is alone. It's part of a trail you can follow. He says he remembers every single day he devoted to growing the Tree of Life, but now he's afraid it might be in vain. The tree started to die when the end of days begun, and it wasn't long after that that the World Eaters arrived. Records tell of the ruinous devastation the Toxanol Corporation inflicted on the land. The apocalypse sparked a re-evolution, the Second Coming, and our lineage. His friend Gizmo is working on a Mekton and needs help defeating the Jumbo Puff at the end of the West Route. Wiz is still repairing his octopod to confront the Merc Puff that dwells deep down under the surface at the end of the Northwest Route. Nocco has tamed the Midget and is preparing to take on the Hoof Puff at the end of the East Route. Finally, Goop is almost done with the Goop, a machine able to ride the waves of the surf all the way out to the Porky Puff at the end of the route to the southeast. Out of Date says his friends are gearing up to stop the World Eaters. There's one at the end of each route. The road ahead won't be easy, but he's counting on your support. His friends aren't strong enough to end this on their own. He wants you to understand that you'll all die if the tree isn't saved. His friends have prepared something specific for each World Eater. The Mekton, the Octopod, the Majute, and the Googlide are almost ready to ride. Regardless, you'll meet again once you've played your part in the tribe war and the situation with the World Eaters. World Eaters. Megkaptam komolyan a lepkehálót. Köszönöm. Mi ez? Kék tök? You're getting the hang of it. Oh. Quickest way out is through the roof where they came in, and the rope looks strong enough to climb. Hát eddig nekem nagyon furcsa a játék, és így reményeket táplálok, hogy vagy kifor, vagy kialakul valami. Mert nekem már, nem tudom. Mondom, nekem már a karakter készítőben fura volt a grafika is. Olyan, mint hogyha... nem tudom. Know that the Tree of Life is dying. Its days are numbered. Without help, it can't endure the environmental change and assault from the World Eaters.
Igen, nekem is olyan érzésem van, mint hogyha még tökre nem lenne kész a játék, nem tudom. Na, sprint, nagyon jó. Na. Ez kajak így, és akkor így futok, mint egy állat. A signpost maps it out cartographically challenged. Legalább élvezhettem volna valameddig. Ez most komolyan lehugyozta. Ne idegesítsél! Jézusom! De legalább, hogyha nem maradna ott a folt! Let's see. Hát nem hiszem el. Ez nagyon cuki amúgy, hogy így fut. Ah, nem tud benne ugrani. Jézusom! Mi a szar? That must be the world eater that chewed off Out-of-Date's leg. You'll need a hat trick to bring that down. The world eaters have made their marks on our world over time. That's not the first nor the last village it'll leave in its wake. Look, a survivor. Glad to see someone made it out alive. Szia! He's heard the stories about the terror inflicted by the world eaters to other enclaves, but never expected one to come all the way here. He worries there won't be much left to save if this continues, even if the Tree of Life survives the attack. He doesn't know what your connection is to this place, but something tells him you've stayed true to your heart. Ezeket a párbeszédeket nem lehet sokáig írni. A Jókend Lajében volt hasonló ilyen beszéd, mert nem volt leszinkronizálva, nem voltak leszinkronizálva az NPC-k, de ott sem bírtam. Anyway, he needs help and says it's by your actions you'll be judged, not by your intentions. I will leave you to your fate. Mi a He's grateful for that. You still seem to have a spark of light in you. Hát szerintem, ha őszinték akarunk lenni, akkor senki nem számított ilyenre. That's a spark of light in you! What's there to like about light? It hurts to... Not as much as it hurts to look at you. Always making this personal. And you're always trying to pretend it's not. Ez az elütés. De laggol is, és de mit laggol? Ne laggoljon már. There's Out-of-Date again. He must have missed something important. Jaj, de jó. Az Elvis ne jöjjön vissza. Out-of-Date says you will make a better stand against the World Eaters with the support of a tribe, and there are two nearby. The Myriad tribe is likely to be a good match as they act on the understanding of the greater good and have a code of honor. Regardless of who you choose, it won't be easy, as the conflict between the tribes is worse than ever, teetering on the brink of war.
The Myriad's conviction to stop the World Eaters began when the Leviathans rose from the depths of the surf. Siding with the Myriad's movement for wholeness in a fragmented world might seem like the logical thing to do, but is it the right thing? One thing's certain, though. Destiny arrives all the same. Hát az biztos. The Jagni tribe only ever had one conviction, to bring balance to the world by wiping out the weak. They believe a cleansing is necessary to restore the world, and want to let the World Eaters bring down the Tree of Life. But siding with Jagni isn't necessarily a bad thing. Fate will find a way. Out of Date says someone needs to break the stalemate and shift the balance of power to either Jagni's or Myriad's side. He believes the tribe's Sifus, Myriad especially, will listen to you and expects you to pay at least one of them a visit and play your part. Myriad is convinced that defeating the World Eaters is the only way the world can be saved, but they've been forced to focus on their rivalry with the Jagni tribe. Out of Date will be waiting for you beneath the Tree of Life if you lose track of what you need to do. Regardless, you'll meet again once you've played your part in the tribe war and the situation with the World Eaters. Csak most eldöntöm, hogy melyikhez megyek. Jagni. Another fork in the road. It's either the tunnel or the motor bridge. What'll it be? Mi van? Ja, ez csak a pisztolyom. It's a bridge. Just get over it. De ne pofázzál már, komolyan mondom. Mi történik? Ezt itt viszlát. Amúgy annak a sávókának úgy is segített, akinek kellett volna, nem? Jaj. Feeling fierce. Hé, de... Ja. Az igen. Lehet a lelkét, azt nézzétek! A fény is eltűnt a szeméből, te jó ég! Most komolyan? It's becoming terminal. Nem kapok jutalmat? Hát köszönöm szépen. They've destroyed this area, muddied up what used to be muck, as if it wasn't bad enough before the tribe war began. That's the Jagni tribe's fault. Their friendship can be a blessing or a curse. It's up to you. You're either a part of their solution to the tribe war, or part of the problem. Ne nézzetek ide. Let's see. Hello. Says they're wary of strangers.
They're at war. The Sifu is mindful of his time, but thinks you'll just have to find out for yourself if he's willing to spend some of it on you. Jaj, ezek az uralkodócskák, nem ilyen legyőzendő izék, hanem... Zata is de mój totloho. Karjezne zdace. Én ezt nem bírom! The Jagni tribe wants to become omnipresent and, most importantly, feared. They want to vanquish the tribes, as the only way they can guarantee peace is through supremacy. The Sifu is determined to let the World Eaters destroy the Tree of Life, as it's part of their strategy to cleanse the world and start anew. He welcomes you to the Jagni fort and introduces himself as the tribe's Sifu. The news of a cold-blooded Ronin crossing the Great Wall through the crack in Bunker 101 preceded you. He's referring to your rampage through Bunker 101. It seems you don't mind a bit of blood on your hands. That's something you have in common. He understands that sometimes we need to lose ourselves to find ourselves. But he's glad you chose to come here. There's something about your spirit that sparks memories of you as a kidling. He can still sense you're kind-hearted. Nagyon szépen köszönöm a Patreon előfizetést. Sometimes one memory can make another come to life. He hasn't thought about your Muma for ages, even though she taught him a lot. He was one of the original Wang Fu disciples. Ez olyan rossz, hogy mindig csak egy dologra kérdezhetek rá. Your Muma invented Wang Fu. Originally, it was based on unarmed combat and the 6 weapons: the boomerang, the shuriken, the bow, the staff, the nunchuk, and the hook and chain. The Sifu says it's time to set the past aside, at least for now. Unrest is sweeping the land and there are rivals in all directions. Jagni doesn't want a new unity between the tribes. Their goal is to become omnipresent and, most importantly, feared. Says there is some darkness in the best of us, even you, and suggests you embrace that side of you and help them vanquish the tribes and let the World Eaters destroy the Tree of Life. Dehogy csatlakozom, hát milyen céljuk van ezeknek? Normálisak? He had a feeling you'd say that. You're not sinister enough to be a Jagni. That big heart of yours makes you weak. Jó van akkor. He'll give you a chance to change your mind before you leave and asks you to reconsider. Otherwise, you'll be seen as a rival. De miért kell ellenséggé válni? Hát ez... De nem akarok velük lenni. Then so be it. He wants you to know that they'll show no mercy at the end of this war and offers you a last chance to come back and join when you realize you've picked the wrong side. Hagyjuk már hülyeséggel.
And with that, he urges you to seek protection at Myriad's stone fort before word gets out that you've chosen not to side with them. Szia, Roland! It was built on the back of many, including us, and claimed by Myriad when the construction was abandoned after the attack on the old village. It was your Mooma's vision for a new home for us all. It's time to say goodbye for now, and if it's not the kind of goodbye that lasts forever, then the next will mean the end for you. Nagyon kedves. Köszönöm. Ezért segítettem. Hogy kidobtak? Ezért segítettem a katonáinak, komolyan mondom. Szia, András. Most srácok, itt mindjárt tartok egy kis szünetet. Mindjárt jövök vissza. Egy pillanat. Na. Jézus, srácok! Let's see.
Let's see. De itt most muszáj csatlakoznom az egyik oldalhoz. Valószínűleg a másik lesz az. Miért nincs itt loot? Mármint, hogy a kamera helye, vagy mire gondolsz, András? Oh. Better beware, that's a mump up ahead. They were hit hard by evolution, the wonky ones especially. Ez egy ilyen ógretummus. Jaj! Azt a rohadt. You've got nothing left. You're in pain. Bullets everywhere. Az igen. Felcsaptuk a kuka tete. Jó napot. Szegény kis izé. Mutyik. Mondjuk ezek gonoszak voltak. Csomagtartó. HP. Minden HP ilyen kis cukorka, meg élesség, ezt tetszik amúgy. Azért van a másik oldalon a kamera, mert így elvileg kevesebb dolgot takar ki a játékból, és azért van megtükrözve, hogy neki felé nézzek a képből. Mert most a másik oldalon kell legyen a kamera. Értitek? Csomó mindent kitakarna ott a bal oldalon. Lehet, hogy így is kitakar dolgokat, de kevesebbet, mint a másik oldalon. Nem érted? Hát hallod? Oh-oh! Amúgy esküszöm most, hogy visszajöttem a pisilésből, olyan, mintha jobb lenne a grafika. Valami történt közben? Vagy mi? Let's see. Esküszöm olyan, mintha jobb lenne, de... csak a habizom. Vagy rosszabbra emlékeztem, és most jobbnak tűnik, nem tudom. Ebben a 2 percben rosszabbra emlékeztem.
szép lehetne, és nem olyan szép. Jött egy perc gyorsan! Jaj, gonoszak vagytok. That's the myriad tribe's fortress. Will they be friends or foe? You should head up there. That way you'll know. Lesztrion, nagyon szépen köszönöm a 22. hónapodat, nagyon-nagyon szépen köszönöm a sok-sok hónapos támogatásodat, nagyon szépen köszönöm. Jár neked a spamecske, és használj és églezomódkat továbbra is. Mi ez a fény hirtelen itt? Akkor azt hogy? Let's see. Tudtok így húgyozni? Úristen. Így oldalra. Biztos. Amúgy most ez a... It's a beaten path to that door. If you go there, you'd better make an entrance. Nem nagyon jutott el az üzenet. Titeket öltelek, gyilkoltalak le, de ezek Says they're aranyosabbak. wary of strangers. They're at war. Points out that the Sifu has a tight schedule, but is willing to let you in and find out if he has an open slot. Az igen! Hát ez sokkal cukiban, mint a másik. Van gyűrűje is, maharadja. The Myriad tribe act on understanding of the greater good and a code of honor. They believe uniting the tribes is the only way to restore the peace. The Sifu is convinced that defeating the World Eaters and saving the Tree of Life is the only way to make the world a better place. He but he was hoping you'd show up. The news of a vigilante Ronin on crusade crossing the Great Wall through the crack in Bunker 101 has preceded you. The wall that separates them from the other side? The wasteland you came from? He guesses the time spent there just left a blank space in your memory, as empty and barren as the wasteland itself. He's convinced you've returned for a reason, and is glad you chose to come here. There's something about your spirit that sparks memories of you as a kidling. He can still sense you're kind-hearted. Akit meg volt jól fizetve, az a narrátor, az biztos. Lehet ő kereste a legtöbb pénzt. The Sifu says sometimes one memory can make another come to life. He hasn't thought about your Muma for ages, even though she taught him a lot. He was one of the original Wang Fu disciples. There were 6 of them, but the unity fell apart after Lupa Lupin attacked the old village. Soon after, they formed new tribes based on their own values, and when the Blight started, the animosity escalated to war. The Sifu was waiting for something to tip the balance in their favor, and with you by their side, he's confident you can unite the other tribes. The one you should coerce first is the Jagni tribe. The Jagni tribe may believe that fear and hatred will lead them to domination. A vanquisition of the tribes and destruction of the Tree of Life won't be the restart they want. It's just an end to everything. Ezt nem tudom, miért kérdeztem el amúgy, másikat kellett volna. Nyújtja. De várjál már, most nem is tudtam én eldönteni, hogy akarok Their kin have run out of options and found themselves backed into a corner. Even those who desire peace have been forced to prepare for war.
They might bring them war, but they'll never take away their inner peace. He wants you to focus. These are the new rival outposts your tribe needs to take control of. He says you'll regret not being on their side. The only way you'll learn their secrets, Wung Fu and the tribe weapon now, is if you defeat him. And that will never happen. You both have gentle minds, so they want to wage a gentle war. A war that bonds as much as it breaks. Tells you not to be afraid. Your fate cannot be taken from you. Claim the rival outposts and earn the right to wield the tribe weapon. Okay. Once you've dealt with the rivals' outposts, you'll challenge their Sifu to unite their tribe with yours and let your kin share land again. You were all part of the same tribe once, but without your Muma there as a guide, the disciples turned on each other and formed their own tribes. Seeing you brings back his memories of the old village. Myriad wants unity between the tribes. Their goal is understanding of the greater good and establishing a code of honor. He remembers your kind and unselfish soul and can sense you still. Anyway, the memories you make with your family are strong and can sometimes come to life. Passing the old village on your way to the first rival outpost might help. He can't blame you for not remembering, but he can sense the stillness of something lost. Olyan nem lesz. Igen, egy lámpa a tücsök helyen. Hoppá. Nem tudok úszni. Oké, megfulladtam kalányi vízben. That's the Myriad. Hogy hadonászott szegény. Jaj. Istenem. Még rombolni se lehet, milyen játék ez? Legalább a köcsögöket szét tudnám törni. Adjon valami ruhát, mert ez a ruha, ami rajtam van, ez valami fertelen. Na, ebbe csak nem fúlok bele. Na, Dani, megint egy kódot hoztál nekünk DVD-hez? Glad to see you stop.
Jó van akkor. Annak mi ló? Ja, sapka van rajta és annak az én. Na mert hogyha ilyen lenne a játék egyébként, hogy így csak így barangolsz és ölsz, lootolsz, questelsz, ez tök jó. Let's pocket that. De hogy ez folyamatosan pofázik hozzám, az kicsit frusztrál egyébként. Kettőt is, azt a mindenit. Köszönöm szépen. Says you're smart to take care of business while the sun is up. Miért? Ha lemegy a nap, mi lesz? Amúgy... nem jó irányba jöttem ki, másik oldalon kéne kimennem. Igen? Na mindjárt megnézem, Jesus. Itt a narrátor, de... tehát, hogy így... ez csak a hangerő. Szép nagy a térkép, az... így van. Hát max le lehet némítani, de hát az meg a csábút én hallani akarom. Tehát így hangerők vannak és cső. Miért nem lehet ezt kikapcsolni, hogy ezt nem kalkulálták bele, hogy ezt mondjuk valakit mondjuk idegesít, mondjuk. Még nincs semmi cuccom amúgy. Nagyon szarul nézek is rácol. Szia, Dani! Nem lehet erre kimenni valahol? De. Mennyire nem illik ide az antenna, nem? Vezeték. Ez rohadt jó, csak... most le kell oda mennem. Én tovább akartam menni. De akkor csak arra kellene kimennem, amerre kimentem. Na jó van, sorry. Menjél magtok! És rózsaszín a tappancsom. Viszlát! Képzeljétek, amúgy még csak reggeliztem.
van. A stream előtt nem is ettem, nem voltam éhes, de most kezdek éhesni. A mountok amúgy thrillerben menők voltak, mondjuk thrillerben sok minden menő volt. This area was beautiful before the tribe war began. Look at it now. It's a war zone. Biztos vagyok benne. Nincs falling damage. Úgy tűnt, mint hogyha lenne. Time is lost on this place, but it evokes a tingling sensation. There's something special about it, drawing you closer. Okay. Let's see. As time passes, memories fade. And sometimes feelings change. It's not about who you were, it's about who you'll become. This story is far from over. Echoes of a long-lost past, like Annyira cuki ez a whispers kis népviseletes ruha. Annyira aranyos. Yes. Here's someone who takes each day as it comes. He asks how you are today. Yes! Goop says he always does better whenever he leaves failure behind. He's happy his good mood is infectious. He wonders where you've been. He hopes you've been out at the lake, practicing your swimming technique. Learning to swim can be scary when you don't know what you're doing. But fortunately, he's here to give you a helping hand. Na most meg tudunk úszni, az jó. Nem halunk meg. He thinks you should really know how to swim by now. Why not? There's no better time to do what needs to be done than right now. 2018-ban még így nézett. Mi? Igen. 2017-ben nézett már így ki. Hát nem tudom, ruszkiam, mit csináltak, de... Mekkora?! Ez itteni tud, bedob a víz! Hát köszönöm. Remek tanár voltál, Goop. Igazán köszönöm szépen. Az igen. He says that wasn't too bad, was it?
At least I learn how to not swim. At least you learned that you'll drown if you don't swim. But you need practice. Lots of practice. Great things usually happen to those who never stop trying. He hopes you'll be one of them. You just need more time in the surf. That's the only way you'll ever learn how to swim. You can never try too hard. Judging by your Mooma's look, it seems you forgot something. You promised you'd train with her before the sun goes down. It's time to go. The dedication to training is important. You can't rely solely on the fact that one fu is in your blood. You should know, practice makes perfect. As long as it doesn't kill you, it'll only make you stronger. Blah, blah, blah. She'll see you at the village square. She says that's good. With a passion for learning, you'll never cease to grow. És akkor itt megérkezett a Nyestiii stream. Hello mindenki! Here's another familiar face with lots on his mind. Asks how you're feeling today. His only interest when creating is that what he comes up with is actually useful. He was hoping you could help him pick up some scrap for a thingamajig he's working on. He's happy to hear that from someone that's a part of the coming generation. You owe it to yourself to protect the environment. You should look for things that are recyclable. It shouldn't take you too long to nem hiszem, find nem some. tudok haladni egy ilyen questtel, vagy izével sem, mert folyamatosan jönnek ezek a fogyatékos karakterek. Na, hagyjál békén. De... Most hol a múmás izé? Persze, szedem a szemetedet. Édes jó Istenem. Nincs is jobb, mint a szemétben túrni. Köszönöm. Ja, bocsánat. He wonders what usefulness you found. He says every little thing counts. He can work wonders with almost anything and asks if you know how to upcycle. Kész vagyok, készen állok. That's the spirit. You can't make a difference unless you get your hands dirty. He'd love to teach you to upcycle, and the scrap you found would be a good start. Újkap, nagyon szépen köszönöm a donációt, nagyon szépen köszönöm a támogatást. Most, hogy nem írtál hozzá semmit, hát ez nem van rád. Nagyon szépen köszönöm, és akkor pörgetünk is egyet.
Hát kérlek szépen Húsgab válasz a csókert belátásod szerint. Majd ha sikerült a döntésre jutnod, akkor írd le a chatre. Köszönöm szépen még egyszer. Oké. Nem értem. Hé? Jó, most ezt lekraftoltuk. You did well, but he can't help but wonder why you decided to craft a weapon. Oké, Húsgab, akkor a virágosat. He appreciates those able to deliver a sharp remark. He understands, but hopes you won't be needing it anytime soon. Gizmo doesn't mind sharing. What's his is yours and what's yours is his. He's looking forward to seeing what you'll make next. It seems you have a talent for this. Na, köszönöm. It looks like she's starting to lose her patience. Ajaj. De hát játék te... You know she doesn't like waiting for you. She wants to see you on the village square right away. Nagyon tömény nekem ez a párbeszéd. Tömény. Na, lecseréltem. Oh, bocsánat. Hát a tutoriáltam, már nem lesz szöveg. Aha. Azt hiszed. Jesus. Then you've got a good excuse. You share a responsibility to prevent hardship on nature and the environment. It's your future. She wants you to grow up and start thinking for yourself. You really need to find yourself before she's gone.
That's all she's ever asked of you, that you'll try and give it your best. You can't do more than that. You've always followed your own path, but this time she needs you to follow her. Then start by meeting her on the village square and take it from there. She knows you're a free spirit, always on the move, like... They look determined. Better watch out. Mi ez a banda itt? He asks you to stop right there and wonders where you think you're going. That makes him wonder why you were here looking for it. Martalócok! There's no way they'll let you pass. Haladjunk már! Engedj! Miért kell párbeszéd után párbeszéd? Hát nem hiszem el. You'll have to face pain at some point. He offers to help you get it over with. Na jó. Vigyázz, már le van győzve? Meghunyászkodott. Nagyon menő a fegyóm. Tetszik. Hoppácska. Jó, meghunyászkodott, már csak egy van, amit nem látok. Hol van? De hát mit kellett volna nyomnom? Hát azt... She asks if you're hurt. Csináltam egy tök jó weapont, és a játék rögtön el is veszi. Mi a szar? Nem bírom. She says it's nice of you to consider them, but they have weapon training at sunrise tomorrow, so they'll need all the rest they can get. The most important thing is that you're okay. It's time to focus on your training now. Ne! Miért vették el a fegyveremet? She said it before. Wang Fu will keep your body in good health, and that's how you keep your mind még strong úszni sem and clear. tanítottatok meg, komolyan mondom, megőrülök. Legalább úszni megtanítottatok volna. Ott kecsegtettek a lehetőséggel, megtanulhatsz úszni, de nem tanítunk meg. Csinálunk egy fegyvert, amit elveszünk, és most kíváncsiak, mi fog következni ezek után. Eddig nagyon jó. Here's someone close to heart, doing what he does best. Seeing you always puts a smile on your Popsy's face. He wants to know how you're feeling. Ma is Popsy. Nem bírom. Szia, Fusion. Nem bírom. Rosszul érzem magam már. A közérzetem az... He knows growing up is hard, and things will continue to go wrong as you become older and figure out how to make them right. He asks if you could help him too before you leave for training. Persze, még neki is segítsek, nem? Tehát... Ifjú te...
He'll leave the quick part to you. You're the martial artist, after all. Ez nem bírom. De Kémi, ha sztori lenne, de ez mi? He suggests you get going and find him gadgets and ideas for how you can upcycle some old fabrics. Hello, someone. Ne. Nekem a sztorival nem lenne bajom, de hogy itt megvan oldva ebben a játékban, így van vele bajom. Így elég rendesen van vele bajom. He's curious to see what you found. He says whatever it is, it shouldn't be left forgotten at the bottom of a pile of reese. He can work wonders with pretty much anything and asks if you know how to upcycle. Says at least dirty hands are proof that you tried. He says it. No. Ez milyen? Nem is látszik. Nem értem. Agrees. At least that way it'll never go out of style. You should take it with you. Wear it to practice. Rendesen. He's looking. Nem vagyok hajlandó végigolvasni. Sorry. Nem bírom. Ügyekbe gyűjtem. Your Muma says it's about time you... Hopes you're as ready as... But there's enough time left for repetition and... Wants you to prove that with some practice first. De Jesus, türelmes voltam. Your Muma says you did well today. She's so proud of you. That's all she's ever asked of you. You should go see him and find out what it is. You've deserved it. Oh. Says he's always thought so well of you. Just like her. Hát de Kondi, ez most visszament az időben.
Most picik vagyunk. Vízipipa. Ott a tücsi. Mit kell vele csinálni? Tücs! Catchy. Mustiki muhka? Your Muma says she's never seen an apparatus as green as this little thing. It's wonderful. Tukonda. Figuring Taifanamenuma. a piece of Scraptronics like this has built-in old world. Kanamunt. It's called an automaton, and it's hardwired to your DNA. It'll follow wherever you go and see whatever you see. De jó. Taifanamenuma. Says it's not a record keeper, more like a companion. Andro? Your Muma says you look tired. No wonder. It's been a long day. Nekem mondod? Inadabsunka? Says a good rest. Rest, and you'll find strength for tomorrow. Ilyen picik vagyunk. Nothing could stop Lupin from setting the world on fire. Lupin lupa, vagy lupa lupin, vagy mi? Antoro. Kenzi. Kemonu. De ez olyan, mintha vizes lenne a ház, nem mintha ég. Your Muma hogy urges vizes you meg ég to is. blaze a trail. A burnt kidling will learn to dread fire. Jaj! That's just adding fuel to the flames. Bele a tűzbe. Végre valami sztori. Hát igen, amúgy. Give it a last burst and you'll make it. Amúgy konkrétan kezdődhetett volna ezzel is a játék. Szia, Raúl. Kanoruta. Your Muma says this is it. The time has come. She must fight Lupin. This time Asana yotutupu. he wants to destroy her. The time to fight is coming, whether she's ready for it. Taifanamenuma. Asilnatu. Whatever happens, you need to know she loves you. And everything she's done has been to protect you, your Popsy, and those she was chosen to lead. Asilnatu. She tells you to stay back. This is her fight. It has nothing to do with you. History has finally caught up with her. Asilnatu. Peri? She had a life before you were born, you know. Darker and less fun. Ó, jaj. Here it comes. The past coming to haunt the present. Az igen. És nekem is harcolnom kell, kaja? Azt mondta anyuka, hogy fussak. Na, hova mész? Atyavilág. You must go through fire and water to make it out of here. De hogyha ez egy fontos szereplő, ez a Lupin, Lupin, Your vagy Muma ki? says you can make it if you believe in it. Where she goes, you go. Blood is Mi nem thicker csinálták than meg water. jobbra. You're in deep surf. Lord, Don't make aranyos. waves. The surf goes where it wants to go. It'll take you to the shore as long as you go with the flow. Jézus! Úristen! Jaj!
iszonyat fura. Ennyibe belepusztul. Tehát, hogy ez egy Death is not to be feared lenne, by one who has lived life with a pure heart. meghatódni. A part of her will live on in you. Annyira nem adják át a játékot, hogy nem tudok meghatódni. The creature is hungry for more. Nothing is going to stand in its way now. If a sacrifice is made for someone else, it's not lost, but passed on to the next. Life must go on. Real sacrifice comes from love and necessity when all other options are exhausted. The ultimate test of conscience is the willingness to give up anything to save what you truly care about. What you do for yourself dies with you. What you do for your kin remains and makes you immortal in their memory. As the moment fades and is lost, the only thing that remains is loneliness. It doesn't mean you'll forget your past. It simply means you need to move on. Itt a craft, és... nem vágom. Nem értem. Igen, a leégett városban voltunk. Én sem tudom, hogy kerültünk ide, szóval ne kérdezz. Hol vagyunk? Keresztül jöttünk a városon, és akkor az volt a visszaemlékezés valószínűleg, hogy keresztül jöttünk rajta. Gondolom, már megint. The tribe's caught a Fluffy Hulk. Better watch out, it's no pet. Fluffy Hulk. Na, itt baj lesz. El fog szabadulni a Fluffy. They couldn't keep it down. Fluff Hulk's on the loose. Persze, ja, itt volt. Opácska. Shot through. Milyen sarabot be kéne fogni. You lack key energy for that. Ekkora nyelve van! Jesus. Na, pont beleugrottam. Na, közelharcba, gyere! Static. You might want to fall back. Hát, ez nem volt. Ezt a rohadt. Hova lősz? Nem, hogy adjál már healt. Hey! Ura.
De miért oda? You've used up all your key energy. De annyira nincs átvezetés, ilyen You gave them no choice but to take it down. They've received news a Ronin had strengthened. You should hurry there and help them best the outpost. Még lootot se ad? Milyen cuki kis dizájnos plakátok vannak itt. Toxanol was something called a corporate juggernaut, and our world still bears the marks of the massive ecological catastrophes they inflicted upon the land. The apocalypse they caused was the end of days for their world. But for us, it was simply a beginning. Look, an emergency box from the old days. Wow, bet that nut makes a tight fist. Doomfist, mi ez? Az igen. Pont rám illett. You can't wait to get out, can you? Ja. Aj, most mit izélek el? Nem olvastam, amit írt. Most a hátamon lett az a kesztyű. Igen. Long the wall, hát köszönöm szépen. Ez most mi? Hogy kéne használni? Jaj, nem azt akartam. Ezt nem akarja leírni nekem újra? Ezt nem akarom itt viszlát. Gliderecském nincsen. Jöhet az akció, amit nem tudunk, hogy kell végrehajtani. Mert azt a részt persze, azt is már áttekertem, mert már idegbózott a játék. És most fogalmam sincs, hogy mi kell. Hát Kondi, most alkápolás nem igazán történt, mivel rúzs van rajtam, tehát hogy így egyértelműen és ebből adódóan mégis hogy gondolod? Tehát magától értetődő ilyenkor nem lehet ajkat ápolni, hogy rúzs van rajtam. Tényleg nem tudom. Ez mi volt?
This place is like one big secret that keeps unfolding. Nem hiszem, hogy fejleszteni kéne hozzá amúgy. Even more facts in that big brain. Úristen. Honnan tudjam, hogy most mit akarok fejleszteni, basszus. Van már 2 dark pontom. Ajaj. Most ezzel úgyse fogok előrébb jutni. Ilyen nincs, valamint így nem hoz elő semmit. De, charge-olni kellene. És még egyszer. Oké. Metro. Tunnels like this still carry echoes from the past. Can you hear it? Nem. Fúj. Whacked. Hallod? Narrátor úr! Azért... Állítsál már magadon. You're half dead. Komolyan? Oh! Berecsegett a... Nem? Scrapalicious. Nagyon jó. Hogy néz ki? Farmer! Tornacipővel beszarok. Ez nagyon rossz. Nagyon rosszul néz. Day's about to expire. Mi ez? Kis fegyverke. Mi a bajod azzal? Jesus, mi a bajod azzal?
A flush stool from the back in time. Seems like the tighteners on the piping need to be unturned correctly to drain the flush stool. That's the kind of trouble you really want to wash away. Farmer Jesus, az sokkal jobb. This corner of the world is called Bricktown. Én ezt nem hiszem el egyébként, hogy még ilyenkor is beszélnie kell komolyan, mikor nincs itt semmi, meg senki. Tehát elég lenne, ha csak így felugró fülecske mutatna bármit is, de nem tudom, minek kell még neki beszélni. Ez de cuki! Dawn must be coming soon, because it's awfully dark right now. Amúgy nekem is megfájdul a fejemetől az irányítástól. Ugye szögek váltása meg ezek. Na, ez aztán... Looks snug. Fú, egyre rosszabb a kinézetünk. Miért van tele ilyen kis cuki-cuccokkal? Never thought you need to get the pegs lined up to get the clothes soaker rolling. Just a few moves left. Make them count. Szóval mutatja. Ó, basszus, That's spiraled out of control. Sose néztem, hogy most mennyi move-on van hátra. You need to turn the pegs in sync. Jaj! Akkor ezt... Nem lehet újra kezdeni? You need to turn the pegs in sync. That's spiraled out of control. You need to turn the pegs in sync. Jaj! Nem tudom, miért nem ment. Már nincs agyam. You really put a spin on it. Nice. Everything is at stake. Na. Ez a pucér felsőtást. Na most nem találtunk még egy... Hát jó. Ezért csak szétnézek, ha nem bánjátok. Útolgatás, meg ilyenek legalább. Kicsit élvezzük ki, hogy nincs párbeszéd. Élvezzük azt, amit gondoltuk, hogy amiről szólni fog a játék. Nekem amúgy, nektek nem fájdul meg a fejetek ettől? Nekem megfájdul az egész irányítástól. Belefájdul az agyam. Belesajog. Pedig hát... Most máshogy nem tudom irányítani, csak így.
Would you? Looks like the Fry Sparker's knobs need to be in sync if you want to get the hardware working. It's a Fry Sparker mindset. Boom, you got something. It's not exactly what you wanted, but you got it right away. Life is a difficult game, no matter how you play it. Nem tudom, ez a sok kis cuccunc mire lesz jó. Kaptolgatni. Mindenfélére felhasználni. Úgy normálisabban néz ki, amúgy tényleg. You found the whereabouts, the deepest, darkest forest in the land, sometimes hard to see for all the trees. Hand on your feet. That's a Jagni tribe outpost. Nighttime is the better time for lots of things. Például. Meg akartam nézni, hogy mi történik itt, de hát... Nyilván. Hoppá. Mik azok a csontok ott? Köcsögök! Most mondjátok, hogy nem értem, nekem milyen aranyosak. Milyen aranyosak. Szegény kis parasztok. Jaj.
Mászok? Fel lehet? The bright time creatures are getting up. Ez tök jól néz ki. Na. De most hol van? Nem tudom, hogy hol van, amit összegyűjtöttem, mit tudok vele csinálni, tehát így... Mindegy. Majd egyszer megértem a dolgokat ebben a játékban. Jött, ez velem van, ezek, ugye? Jó napot. Says it's time to set the outpost free. Inflict as Jaj, milyen lootot hagytam. Here's the first line of defense. De hát kiszedtem a ládából a cuccot, nem? That's a bomb lobber. Jaj! Jaj! That hit the spot. Wrecked it. That twirly wheel works that drain pipe. Persze, még egy puzzle-t is. Ámvánt, nagyon szépen köszönöm a 10. hónapos ketemin tagságodat, nagyon szépen köszönöm ezt a 10 hónapos támogatást, köszönöm szépen, hogy itt vagy. És természetesen jár a palántázás neked a chatre. Kimi, milyen lootot hagytam ott, hallod? Nem írtad. Spin the twirly wheel and open that drain. Just a few moves left. Make them count. De már kész vagyok, mit akarsz? Everything's clocking together. De már kimenni nem is tudok ki, látod? Beragadtam. Gotta try the key to see. Keep going. That cage is holding a helper. Ahogy biztos fog nehezedni amúgy. Bár remélem, hogy nem. Valami állat! They never lost hope you'd come, but weren't sure if they'd last long enough to see it. Says the tribe's been hard on them. Na most mire menjek? Need to fight, vagy menjek? Wants Csak pihenjél, revenge on pihenjél, those who barátom. caged them, but trust you'll take care of it.
Miért lesz ide bejönni, ha nincs itt semmi? Ez egy gyümik? Valami bizalomgerjesztőek. Az igen. Eresszetek. Ez egy légy. Fúj. És A nagyon gyors, fürge sharpshooter. légy. The scaffolding looks unstable. Here's the second line of defense. Hogy idegesít. Várjatok. Stay clear of the red ray. Red means danger. Ó, Isten, mi ez? Mi ez? Hát az átgázolt rajtam rendesen. Nem lehet? Oh. Szétütni esetleg ezt a... Isten. Ja, amúgy az nem rossz, hogy nem blokkolnak. Timber. Azaz, Bet nagyon a big bump nagyon will bring it down. Ezt nem tudja szét? Switched off the light. Nagyon sír. A barrel shoot. Smack it to get a barrel out of it. Then hit it toward the gate and blast it. That looks slowly. Shoot it and watch it blow. Not too close, though. Kaboom! You're in. Almost there. The outpost belongs to your tribe now. Nice. He says you made them weaker, but they won't give up. Húha. Your Sifu thanks you. Your tribe is growing stronger. Nice. Outpost shops are open. Sepreget. Ja, ez így most... Ja. Sokkal élvezetesebb volt ez a rész így, vagy ezek a dolgok így, a játék maga. Na, kaptam valamit. Bumerángot. Each tribe has its own travel weapon. If you defeat a rival tribe, Says you did a great job capturing the outpost. You've earned the privilege of carrying the tribe's weapon.
Figures the honor belongs to the tribe, too. Out of Date says he's doing his best to keep up, but from what he can tell, it seems you're making progress with the tribe conflict. Papa Mofubak. Sentuat Bob Kila. Wunk Bubu Dubuko. That doesn't sound good. Out of Date's forebodings are justified. The jumbo puff needs to be taken care of. Okay. Papa Mofubak. To why? He says Gizmo is working on making his mekton strong enough to endure the oxygen-deprived... Ya Yumawa. Viccesen nincs. Kajabumi. Ez érdekes. Shield your eyes if the daylight hurts you. Na srácok, viszont szerintem ez itt egy tökéletes rész, hogy abba hagyjuk. Hogy pörgeti? Szóval így ezután a 3 óra után szerettem volna megkérdezni, hogy kinek hogy tetszik a játék, kinek mi a véleménye róla eddig. Ki mit látott eddig amúgy a játékból, láttatok-e többet? És hogy milyen lesz a továbbiakban esetleg, azt meg tudjátok-e mondani? Mert most rendesen elfáradtam amúgy ebben a 3 órában. Mi a jó válasz, a véleményetek? Nem alpári módon megfogalmazva, ugye? Szeretnétek-e, hogy folytassam? Ez egy fontos kérdés például. Kiske. Nem győzött megnézni, jó? Érdekes, kicsit másra számítottam, de nem rossz. Elég sokat láttam belőle, ez ilyen lesz. Harc és párbeszéd végig. A harccal nincs problémám. Nekem a párbeszéd rész, ami nagyon vontatott és unalmas, és nem tetszik. Kezd alakulni, elén lehangoló volt ez a sok beszéd, de talán most már ritkulat is, simán folytatni kéne, kíváncsi leszek a végére. Milyen hosszú tudja valaki el végre? Mégiscsak investáltunk. 24 óra kb. A fő sztori. Most nem olyan vészes. Ha továbbiakban olyan lesz, mint az utolsó 10-20 perc, akkor elmegy szerintem, de ha sok lesz a töltelékbeszéd, mint eddig, akkor ja, szerintem is. Tehát, hogy akkor még valószínűleg adni kéne neki egy esélyt, majd csütörtökön folytatni. Meglátjuk, hogy a továbbiakban milyen lesz. És hogy érdemes lesz-e befejezni. Nem lesz ennyi párbeszéd. Na az amúgy, az jó. Jó lenne. Mert az nagyon elvette az ember kedvét, hogy teli nyomták így az elejét. És egyszerűen elmondja, hogy mi van, mi a sztori, mi történik, de nem tudom, lehetett volna máshogy is.
ha jönnek új karakterek, velük van ilyen dolog. Hát... Jó, de az is milyen, hogy egymásra tette ezeket, tehát hogy így ömlesztve voltak a párbeszédek nagyon. Ha el lenne osztva, akkor nem frusztrálna az embert annyira, de így, nincs egyensúly. Vagy hát nem volt egyensúly, az biztos. Valahogy úgy érzem, hogy jó lesz ez majd. Azt már látjuk, hogy nagyon sok craftolási lehetőség van benne, meg ilyen fejlesztési lehetőség. A map az nagy. Még valamit akartam mondani, már nem tudom. Sokféle fegyver van benne. Tehát így össze-vissza lootoljuk a más-más fegyvereket. Az is érdekes lehet. Majd kiderül, csak megértés. Ha balanszba kerül a párbeszéd, meg a felfedezés és a harc, akkor még jó is lehet. Igen. Én is teljesen másra számítottam, szóval így az első 3 óra utáni tapasztalatom az úgy... Tehát, hogy így már a menüben nekem nagyon fura volt a grafika. Szóval én azért sokkal jobb grafikára számítottam, mint amit kaptunk. A párbeszédet hallottam, hogy ilyen lesz, de ez olyan nagyon gagyira sikerült. Hiába jó a narrátor, akkor is olyan gagyi érzete van az embernek. Hát meglátjuk. De úgy nem az a játék, ami rögtön beszippant az elején, és is így tolni akar. Mondjuk most sokkal jobb lett a helyzet. Itt a vége fele, de azért nehéz volt átvészelni azt az első. Hát nem is tudom, nem is az elején volt a nagyon durva, hanem inkább a közepén. A közepén volt ez az ömlesztett semmienség. Pont ezt mondták, és azért húzta le mindenki is, hogy nem erre számítottak, minek azt számított, hogy odamész, ahova szeretnél, azt csinálsz, amit akarsz. Igen. Tehát el vannak korlátozva a lehetőségek, hogy most akkor merre lehet kalandozni, mit lehet csinálni, így visz egy útvonal, azt kész. Igen, és drága is. Elég drága játék. Szóval nem elég szabad. És nekem már a karakter kreálás sem nyerte el a tetszésemet, hogy úgy alakult. Mondjuk ez egy új dolog, azért szerintem, hogy úgy alakult a kinézete, tehát nem a kinézet alapján, vagy hogy mondjam, nem úgy kellett karaktert készíteni, hogy most akkor szemet belövöd a hajat, a bundát, a színt, amit tudom én, hanem amilyen stílusban szeretnél játszani, hogy az intellektet húzott fel, vagy a strength-et, vagy bármit, az alapján változik a karakternek a kinézet, és ez nagyon érdekes. De jobban örültem volna egy normális karakter kreálásnak. Ez egy újfajta megközelítése a karakterkreálásnak, de nekem nem jön be. Szóval ez nekem már az elején, hogy nem tudok teljesen olyan karaktert csinálni, amivel tudok azonosulni. Az már úgy meghatározza azért a dolgokat, mert azért az ember szeret olyan karakterrel menni, ami úgy már rögtön a szívéhez nő, és ahogy úgy megcsinálja, ugye? Ha lesz szabadabb, csak ott nem tudsz kb. Semmit csinálni, csak keresni materiálokat, amiből nem sok van. Mármint úgy lesz szabadabb, hogy materiálokat kereshetek, de abból se lesz sok. Aha. Szóval nem sok materiál van, és akkor nem lehet így herdálni. Hogy fejleszges, értem. Apa már open world, elvárna az ember, hogy szabadon lehessen menni erre arra. Igen. Ja. Nem van azért rendesen korlátozva a dolog. Amúgy a történet meg az átvezetőknek a grafikája sem azért az ilyen, hogy legalább ott jobb lenne a grafika, vagy kidolgozottabb, vagy valami, de még az sem. Meg kigondolni, meg nem tudom, nekem olyan... Még egy csomó dologról nem tudom, hogy most akkor hogy működik, meg akkor... Nagyon, még 3 óra után sem, de az lehet, hogy csak az én bajom. De nem olyan egyértelmű a játék. Nekem még úgy a dolgok benne. Nem tudsz mit csinálni a játékban, kb. Van egy főszál és pár mellékquest, amit
Vagy megtal az ember, vagy nem. Hát ja, hát az remek. Ez szomorú. Ez szomorú. Mert ha tényleg ilyen szabad lett volna, hogyha tényleg olyan játék lett volna, hogy full mehetsz össze-vissza, akkor mit tudom én, repuzolítottam ott, és akkor a jó oldal, a rossz oldal, meg mit tudom én, hogy most mit hagysz úgy, mit nem hagysz úgy, kinek segítesz. Azért nagyon sokkal másabban meg lehetett volna csinálni. Úgy érzem itt is, hogy a trailerekben, meg a gameplayekben inkább azt a részét mutatták, amit mindenki várt volna, de a játék maga nem olyan, mint amit mutattak róla, hogy milyen lesz. Vagy legalábbis én, amit láttam belőle, az alapján nem így ítéltem volna meg a játékot. De lehet, hogyha jobban, mert utána sem nézni akartam annyira durván mélyen belemenni, hogy meglepetés legyen, és hát meglepetés volt, azt meg kell hagyni. Meglepetés volt. Elhúzták a mézes macogot, igen. Ennyi döntésed lesz benne kb, hogy dark vagy light. Ah, hát ja. Ez feltűnt. Aminek nem tudom még mi lesz a kifejlet. Hát én sem, ja. Na jó van. Hát srácok, akkor ez lett volna a Biomutant nevezetű játéknak a bevezető része részemről.